Hoppá. Mr. Itüeket. Mr. Gyula és Kabarendo. Vissza. Nem volt kameraképes, ugye? Kondorspály. No para. Mr. Ityu, figyeljem, figyelem, mondjál a mikrofonba. Figyelj, mikrofon Dajer! Dajer! Itt a Dajer alól el, öreg asszonyok meg. Milyen jó, nem? Borjátok vissza. Képek látszás. Ez lesz itt vagy a koponyája. Hát csak meg kell pontozni, én hogy állítsak. Én csak pontos meg. Most gyorsan, még időben! Veredék még! Gyertek ki! Mi van? Krucendörölő, de! De jó videó lett. Mondjad! Csak egy marad, ha már csak 2 nap, és gyogszorkorzon, hultus. HC Metal,